az az igazság, mint mindenki, én is ember vagyok, szoktam úgy felkelni, hogy úristen, már megint munka, már megint be kell jönnöm az üzletbe, már megint hozzá kell fognom a hajazáshoz. És ahogy belépek, és ahogy megfogom az ollót, vagy ahogy már csak előkészülök, abban a pillanatban eltűnik. És ahogy megjelenik az első vendég, hozzáérek a hajához, és teljesen más. Tehát ez egy olyan légkör, ami engem is feltölt. És ezáltal, hogy én töltekezem, tudok adni is. És ez nagyon jó. Én gyerekkoromban modellkedtem fiatal lányként, tehát most sem vagyok nagyon idős, de még ettől is fiatalabban modellkedtem. 13 éves korom óta kezdtem el, vagy akkor kezdtem el, és ugye cigánylányként kezdtem el ezt az egészet, vagy hát ahova én jártam ügynökséghez, én voltam az egyedüli. És ugye nem került ez szóba hosszú ideig, hogy én most cigány vagyok. De ugye azért nem tagadtam meg önmagam, tehát ez a temperamentum, ezek a mutogatások, ezek azért akkor is megvoltak már fiatal lányként is. És egy idő után, mikor már jobb volt a hangulat, jobban összebarátkoztunk, megkérdezték tőlem, hogy nekem milyen nemzetiségű az édesapám. És hát én mondtam, hogy magyar. Nem értettem a kérdést. Ők meg ezt nem értették, hogy magyar. Nekem anyukámat látták többször, mert ő azért jött utána, kicsinek is mindig minden egyes fellépéssel, minden egyes kifutós munkán ő ott volt, ő ott ült, ugye apukámat nem látták. És ezért kérdezték meg, mert anyán annyira nem látszik, hogy cigányasszony. És ugye hát gondolták, hogy akkor lehet, hogy apában van valami külföldi dolog, és azért nézek én így ki. És aztán megkérdezték, hogy milyen nemzetiségű, és én mondtam, hogy magyar nemzetiségű, és aztán ők így visszanéztek bután, hogy magyar, hát ők ezt nem értik. És akkor mondtam, hogy hát magyar, de mondom cigánylány vagyok, cigány az édesapám és cigány az édesanyám is. És akkor abban a pillanatban jött ez a megdöbbenés, ez a hátradőlés, és akkor úristen, ugye ezt láttam az arcukon. Gyerekkorom óta erre a szakmára készültem, ez úgy jött, tehát nem gondolkodtam sokat, amikor arról volt szó, hogy szakmaválasztás, tudtam, hogy fodrászat lesz. De ennek ellenére nem általános iskola után mentem rögtön fodrásziskolába, nem letettem egy érettségét, és utána kezdtem el OKJ-san letenni a fodrászatot. Szerelem volt mindig is, meg most is az. 9-8 hónapot tölthettem maga az iskolában, mert ugyanis nekem nem tetszett az iskola rendszerű képzés, mert a gyakorlati része, tehát nem adott eleget. És elálltam egy fodrászmester mellé tanulni. Ott kezdtem söprögetéssel, aztán néztem a hajakat, ahogy ugye ő dolgozik, és aztán egyre bátrabb voltam én is, és ő is megengedte, hogy most hozzányúljak a hajakhoz, és akkor így mellette nagyon-nagyon sokat tanultam. Tehát amit én most tudok, azt tőle tanultam meg, a Gusztitól, neki köszönhetem a tudásomat. Én azért szeretem ezt a szakmát, mert szeretem az embereket. Szeretek emberekkel beszélgetni, szeretem emberek problémáját meghallgatni, tanácsot adni, ha lehet megoldani. És úgy gondolom, hogy a fodrászatban az a nagyon csodálatos, hogy amikor egy emberen dolgozunk, mi fodrászok, vagy legalábbis egy jó fodrász, akkor nem csak a haját, nem csak a testét, vagy nem csak az arcát, a külsejét próbálja szebbé tenni, hanem valamilyen szinten a lelkét is. Tehát próbál beszélgetni a lelkével. Tehát egy fodrász az, aki mindent tud a vendégéről. Mert leül oda a vendég, és el tudja mondani a gondja, baját, a hétköznap forgatagából kikerül egy kicsit, leül, megnyugszik, meghallgatjuk, mert hát ugye egy hajvágás is 1 óra, mondjuk 1 óra hossza, 40 perc hajhoztól függ. És abban a 40 percben ki tud kapcsolni az ember. Ráadásul
arról már ne is beszéljük, hogy ez egy wellnessezés tulajdonképpen. Nagyon sokan szeretik, amikor masszírozzák a fejbőrt, a fejét, amikor fésülik a hajat. És tehát én ezért szeretem ezt a szakmát. Ez a legszebb benne, hogy az ember egy kicsit a lelkét is szebbé tudja varázsolni. Már csak annyival, hogyha meghallgatja az embert, mert nagyon sok embernek már az számít, hogyha meghallgatják a gondját, baját. 2009. októberében volt egy balesetem, egy akvárium szétrobbant a kezembe, és hát szétvágtam csontig a kezem. Egy közel 4 óra hosszás műtéten vettem részt, vagy próbálták összerakni a kezem, hál' Istennek sikeresen. 1,5 év ugye kimaradt a baleset után, hát nagyon nehéz volt visszatérni az életbe, ugyanis előről kellett kezdenem mindent, nem csak a szakmámat, hanem az egész életemet, mert az addig életem eltűnt. Lelkileg tehát ez nem azt mondom, hogy nem lehet feldolgozni, mert fel lehet dolgozni. Az, hogy hirtelen egyik napról a másikra élek egy teljes életet, élek egy olyan életet, ami egy 20 évesnek teljesen megfelelő élet. Barátokkal, munkával, pénzt tudok keresni, megvan mindenem, olyan szülői hátterem van, hogy nem kell aggódnom a holnap miatt. És aztán bum, történik egy dolog, és szélviharszerűen megváltozott az egész életem. Hát ez nem volt könnyű feldolgozni, de hát sikerült, hogy itt vagyok, és dolgozom, ami a legfontosabb. Az emberek többségének a fejében nagyon hibás kép van a cigányokról és a cigányságról. A média nagyon sokat telt arról, hogy ez a kép alakult ki, ez a hibás kép alakult ki az embereknek a cigányságról. Holott hozzáteszem, mutat igazat a média, és mutatja tehát az éremnek az egyik oldalát megmutatja a média. Mert valóban vannak olyan cigány emberek, akiket én sem méltatok semmire, és nem nézek semmire, de én úgy gondolom, hogy ezt nem lehet körbefogni annyival, hogy ő cigány ember. Nekem ugyanazt jelenti egy magyar népdal, mint egy nem cigány embernek például. Nekem ugyanazt jelenti Mátyás király, nekem ugyanaz a honfoglalás.